Egyetlen kihagyott villamos biztonsági felülvizsgálat, és leállhat az egész termelés. De van megoldás, a Build Electro csapata. Miért pont a Build Electro? A villamos biztonsági felülvizsgálatokat a legmodernebb műszerekkel és technológiai háttérrel végezzük a gyorsaság miatt. Egységes cégarculattal jelenünk meg az ügyfeleink tisztelete miatt. Professzionális háttériroda. A 8 fős irodai kollektíva valós időben kapja meg a mérési adatokat, és párhuzamosan dolgoznak a mérős kollégákkal. Minden felülvizsgálatunk során proaktívan azonosítjuk a lehetséges hibákat. Kiemelt figyelmet fordítunk arra, hogy minden berendezés a hatályos jogszabályoknak és szabványoknak maradéktalanul megfeleljen. Országszerte számos iparágban bizonyítottuk már szakmai felkészültségünket. Partnereink között vezető ipari, logisztikai, energetikai és kereskedelmi vállalatok is megtalálhatók. Kérjen kötelezettségmentes árajánlatot most. Kattintson a linkre, vagy keressen a képen látható elérhetőségeink valamelyikén. Tartozzon ön is elégedett ügyfeleink táborába. Build Electro. Egy biztonságosabb holnapért.